Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit, akik velünk együtt megemlékeznek erre a szomorú történelmi eseményre. Az európai és a világtörténelemben példátlan dolog történt 100 évvel ezelőtt, 1920. június 4-én, amit ma csak Trianonként emlegetünk. 100 éve annak, hogy Párizsban, a Trianon palotában háború után a nagyhatalmak egyoldalú békeszerződést, békediktátumot írattak alá velünk. Ezzel nagy sebet ejtve a magyar nemzeten, a magyar szívű embereken, a történelmi Magyarországot területének és lakosságának kétharmadától megfosztva. Mi magyarok fájó szívvel emlékezünk évről évre erre a szomorú eseményre, és együttérzésünket fejezzük ki az akaratokon kívül Magyarországtól elszakított, magyarságától megfosztott honfitársaink felé. Magyarország 100 éve emlékezik, 100 éve őrzi és vállalja büszkén magyarságát, múltját, hagyományait, az elszakított területeken élő magyarokkal való rokonságát. Juhász Gyula, Trianon. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig, mindig gondoljunk rá. Mert nem lehet feledni, nem, soha. Amíg magyar lesz és emlékezet, jog és igazság, becsület, remény. Hogy volt nekünk egy országunk-e földön, melyet magyar erő szerzett vitézül, s magyar szív és észtartott meg bizony. 1000 évek vére, könnye és verejtékes munkája adta meg Szent Jussunkat e drága hagyatékhoz. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a miénk volt a kedves Pozsony, hol a királyokat koronáztak egykor, s a legnagyobb magyar hirdette hívvel nem volt, de lesz még egyszer Magyarország. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a miénk volt legszebb koszorúja Európának a Kárpátok éke, és miénk volt a legszebb kék szalag az Adriának gyöngyös pártadísze. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a miénk volt nagybánya, ahol Ferenci festett mestereknek álma, napfényes műveken föltündökölt, s az egész világra árasztott derült. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy Váradon egy adi énekelt, és holnapot hirdettek magyarok, és nem lehet feledni, nem, soha, a bölcsőket és sírokat nekünk, magyar bölcsőket, magyar sírokat, dicsőség és gyász örök fészkeit. Mert kifeledni, hogy Verecke útján jötte hazába a honfoglaló nép, és kifeledni, hogy erdélyi síkon tűnt a dicsőség nem múló egébe az ifjú és szabad Petőfi Sándor. Ő egymaga a diadalmas élet, út és igazság csillaga nekünk, ha őt fogod követni gyászban, árnyban, balsorsban és kétségben, ó magyar, a pokol kapuin is győzni fogsz, s a földön föltalálod már a mennyet. S tudnád feledni a szelíd szalontát, hol Arany János ringatál a dajka? Mernéd feledni a kincses Kolozsvárt, hol Korvin Mátyás ringatál a bölcső? Bírnád feledni Kassa szent halottját? S lehet feledni az aradi őskert 13 magasztos álmodóját, kik mind-mind várnak egy föltámadásra? Trianon gyászos napján, magyarok, testvéreim, ti szerencsétlen átkos, rossz csillagok alatt virrasztva járók, ó, nézzetek egymás szemébe nyíltan, s őszintén, s a nagy-nagy sír fölött ma fogjatok kezet, s esküdjetek némán, csupán a szív veréseivel, s a jövendő hitével, egy nagy esküt, mely az örök életre kötelez, a munkát és a küzdést hirdeti, és elvisz a boldog föltámadásra. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig,
mindig gondoljunk rá.